Mindenek előtt talán az a helyes, ha először a együttérzésünket és a fájdalmunkat fejezzük ki a németországi terrorcselekmény áldozatainak családjai felé, és általában a német népnek. Velük vagyunk ebben a sajnos most már menetrendszerűen szinte minden karácsonykor megtörténő következő terrortámadásban. Talán úgy illendő, hogy egy-két napot várjunk a politikai következtetések levonásával, hiszen ilyenkor még az együttérzés uralkodik az érzéseinken, ez helyes is. De kipréseltük magunkból ezt a 200-at. Tehát látja, beszéltünk itt a gazdaságról, hogy mennyi más helyen volna. Annyit azonban mindenképpen szeretnék mondani, hogy ezek a jelenségek csak azóta léteznek Európában, mióta migrációs válság lett. Tehát az nem kétséges, hogy van összefüggés a Nyugat-Európában megváltozott világ, az oda beáramló migráció, különösen az illegális migráció és a terrorcselekmények között. Én látom, hogy még mindig vannak, akik ezeket az összefüggéseket tagadni próbálják, de az egyszerű tény mindenképpen tiszteletet követel, hogy kimondjuk, hogy korábban ilyesmi nem volt, most meg van. A békemissziót pár nappal ezelőtt Isztambulban is ott volt, és 425 nap után még mindig tuszként pincékben vannak 100-an. Lehet, hogy a migrációs nyomás időnként kisebb a magyar határon, máskor meg nagyobb, de a történelmi léptékű fenyegetés, amiben élünk, az óriás és állandó. És ezért lehet, hogy a fölmérésekben is, meg a nemzeti konzultációkban is a gazdaság megelőzi a migrációt, meg a biztonságot, de az én fejemben sose fogja megelőzni. Mert ez a legfontosabb. Tehát ezért nekünk mindig kell rendelkeznünk eszközzel, amellyel a brüsszeli törekvéseket elhárítjuk. Mert most, ha ez a magdeburgi ügy nem ebben a brüsszeli politikai közegben lenne, hanem önmagában állna, akkor mi magyarok azt mondanánk, mélyen együttérzünk a német néppel, velük vagyunk az érzéseikben, meg az imáikban. Oldják meg ezt a problémát. Ez egy német ügy, mondanánk. Na de nem német ügy, mert Brüsszel Magdeburgot akar csinálni Magyarországba. Hát rá akarja kényszeríteni a magyarokra, és a német kormány ebben nem véd meg bennünket. Weber úr az élen jár ezzel. The other question is that, according to media reports, President-elnök... Tisztelt Hölgyeim és Uraim, meggyőződésem, hogy az amerikai választási eredmény összhangban van azzal a változással, ami a mi közreműködésünkkel is elkezdődött az európai politikában, és a patrióták képviselő csoportjának megalakulásával egy új lendületet kapott az Európai Parlamentben. Így előállt az a helyzet, hogy van Brüsszel és annak van ellenzéke. Korábban nem így nézett ki az európai politika. Most, hogy ez a három párt megkötötte a megállapodást, és a patriótákat, bennünket, lényegében minden a parlamenti matematika szerint bennünket megillető pozícióból kiszorítottak, tehát teljesen kiszorítottak, teljes ellenzéki pozícióba nyomtak. Úrtól kérdezném, hogy hogyan értékeli ezt a számot, ami elhangzott, hogy ugye 1.200.000... Így előállt Brüsszelnek az ellenzéke, van egy liberális brüsszeli elit, és annak van egy ellenzéke. Ami abból is látszik egyébként, hogy Magyarországot, mert nem akar olyasmiket, mint ami Magdeburgban történt, napi 1 millió euróra büntetik a határok őrzéséért, azért, mert nem engedünk be migránsokat Magyarország területére. Így néz ki az európai helyzet, amiben vagyunk, és amiben úszni fogunk a következő év elején. Nyilatkozata szerint 10 millió forint megtakarítása van, miközben azért az köztudott, hogy a szűk környezete tele van milliárdosokkal, elég a Áldott békés ünnepeket és boldog új esztendőt kívánok mindannyiuknak!